Bizonyára sokan emlékeznek arra, hogy ki volt Barack Obama alelnöke 8 esztendőn keresztül. Ő volt Joe Biden, aki nagyon sokat foglalkozott az alelnökségi ideje alatt külpolitikai kérdésekkel, közép-európai kérdésekkel. Az a Joe Biden, aki most a demokraták elnökjelöltje a néhány héten belül sorra kerülő amerikai elnökválasztáson. Ugye emlékezhetünk rá, hogy a demokraták 8 esztendős hivatali időszaka alatt milyen közép-európa politikát folytattak. Emlékezhetünk a közép-európai országok kioktatására, emlékezhetünk a folyamatos vádaskodásokra, a folyamatos támadásokra. Mi magunk magyarok a saját bőrünkön éreztük mindezt, emlékezhetünk a magyar alaptörvény elfogadását kísérő amerikai támadásokra és bírálatokra, de emlékezhetünk arra is, hogy az amerikai nagykövetség vezetői milyen önfelett örömmel vettek részt azokon a budapesti tüntetéseken, amelyeket az ellenzék a kormánnyal szemben rendezett, és emlékezhetünk azokra a rendkívül egyoldalú politikailag elfogult véleményekre is, amelyeket a magyar ellenzék támogatása és a magyar kormány támadása érdekében hoztak folyamatosan nyilvánosságra. És emlékezhetünk arra is, hogy abban az időszakban Joe Biden nagyon sokat foglalkozott Közép-Európával, azon belül pedig nagyon sokat foglalkozott Ukrajnával. Volt egy olyan időszaka az ő alelnöki periódusának, amikor kis túlzással többet járt Ukrajnába, mint a Washingtonon kívüli vidéki Amerikába. Ez volt az az időszak, amikor, hogy nem, a fia az egyik fő ukrajnai energetikai vállalat egyik igazgatói pozícióját töltötte be. Ez volt az az időszak, amikor rendkívül korrupciógyanús ügyek történtek az ukrán energetikai szektorban. Most Joe Biden újra szájára vette Közép-Európát. Az elmúlt napokban egy kampányeseményen Magyarországot és Lengyelországot illette teljesen igaztalan és teljesen méltatlan vádakkal és támadásokkal. Holott jobb lenne, ha mielőtt Joe Biden újra Közép-Európával kezd foglalkozni, talán választ adna néhány olyan kérdésre, amelyek már azért régóta ott vannak a levegőben. Például jó lenne, hogyha választ adna arra a kérdésre, hogy a fia milyen szerepet játszott azokban a korrupciógyanús folyamatokban, amelyek az ukrajnai energetikai szektorban végbe mentek. Jó lenne, ha választ adna arra a kérdésre, hogy milyen módon vetette latba a politikai befolyását a fia és a fia által vezetett vállalat érdekében, ennek a vállalatnak a nyereségessége érdekében. Jó lenne, ha választ adna arra a kérdésre, hogy miért helyezett nyomást az ukrán kormányra, az ukrán államra, annak érdekében, hogy menesszék az ukrán főügyészt. Vajon milyen köze volt ennek az ukrán főügyész menesztéséhez vezető nyomásgyakorlásnak ahhoz, hogy Joe Biden fiához köthető energetikai üzletek ukrán nyomozati kivizsgálása meglehetősen lassan, vontatottan haladt, majd aztán teljes mértékben el is ültek ezek a nyomozások. Tehát jó lenne, ha Joe Biden a régen levegőben lévő kérdésekre választ adna, hogyan használta a politikai befolyását a fia és valószínűleg a saját anyagi helyzetének javítása érdekében Ukrajnában, miért helyezett nyomást az ukrán hatóságokra, az ukrán főügyész menesztése érdekében, és ez a menesztés vajon a fiának milyen módon állt érdekében, vajon milyen összefüggésben volt a menesztés a fiának a vállalatával kapcsolatos ukrajnai nyomozások elsikkadásában. Tehát mielőtt Joe Biden újra velünk foglalkozik, azt hiszem, hogy helyes lenne, hogyha ezekre a kérdésekre válaszok születnének.